A Madarász Imre Egyesített Óvoda 5 tehetség műhelyének vezetői a most kialakult helyzet miatt nem tartanak nyári tehetségtábort, de a műhelyvezetők egy közös 5 hetes programot állítottak össze, melyet mind a 9 tagóvodában megtartanak az ott lévő ovisoknak. A Takács Péter úti óvodások a tájházba látogattak. Itt Gyökeres Éva óvodapedagógust kérdeztük a programjaikról. Nagyon jó helyzetben vagyunk, hiszen a múzeum, a tájház, a fazekasház közel van az óvodához, így sokszor élünk a lehetőséggel, hogy a gyerekekkel megnézzük és kihasználjuk a különböző témákhoz kapcsolódóan a látogatást, mondja a szakember. Nagy segítséget kaptunk ugye a táborvezető kollégáktól, akik ugye nekünk egy tevékenységeket adtak alapul, úgyhogy abból mi nagyon jól tudunk gazdálkodni, azt felhasználni, úgyhogy abból merítünk ötleteket, lehetőséget. Egész évben azért nagy hangsúlyt fektetünk ugye a hungarikumokra, és úgy ugye még jobban színesebbé tudjuk ezt tenni. A tornaterem, a teraszatta lehetőségek ugye nekünk kedvezőek, mert rossz idő esetén is eső esetén is ki tudunk menni, és nyugodtan tudjuk ott a szabad levegőn végezni ezeket a tevékenységeket, úgyhogy évközben is. A hungarikumokkal, így a karcagi birkapörköltel is foglalkoznak, játékokat építenek rá az óvónők. A nevelésében jellemző volt, vagy nagy hangsúlyt fektettünk a hungarikumra, így van, a báránykészítés különböző technikákkal, ragasztással, festéssel, de majd a tarisznyakészítés, és akkor ez így szépen ló, és a házi állatokat is, ugye akkor érintőlegesen már azt is újra felelevenítjük, hiszen már azért a nevelési év folyamán beszéltünk a gyerekekkel. Az is nap mint nap jelen van a gyermekek életében, szintén a szabad levegőn, mert megvalósítható ott is, és nagy örömmel fogadják a gyerekek. A kicsik megtanulnak kerékpározni, a nagyobbak pedig a közlekedési szabályokat gyakorolják. A szabad levegőn tevékenykedés közül kedvenc a jurtaépítés az elejétől a végéig, még a kicsik is kitartóak ebben, mondja az óvónő, de a kézműveskedés is jelen van a foglalkozásokon. A jurtaépítés az elejétől a végéig az annyira kitartóak a legkisebb gyerekek is, a 3 évesek is. Mit, hogyan kössünk össze, tegyünk össze, hogy kész legyen ez a jurta. Ha jól tudom, már el is készült most, úgyhogy most meg nagy örömmel vették birtokukba a gyerekek. Azt nagyon élvezték az eddigi tevékenységekből. A biciklizés az minden nap hozzátartozik a szabad levegőn való tartózkodásunknál. Magát a kerékpározást is ugye akkor tanulhatják a kicsik a futóbicikli által, amit kaptunk, illetve a közlekedési szabályokat a kresztábláknak a segítségével, a zebra, a stop tábla, és az minden nap jelen van a óvodai életünkben, hogyha az idő úgy enged, hogy azt ne kelljen terasz alá húzódnunk, úgyhogy az nap mint nap jelen van. És élvezik is nagyon. Az óvisok jó része visszatért már, a kisbarátok újra egymásra találtak, hiszen saját életkorú gyermekekkel legjobb a játék, így a következő héten a játék és tanulás jegyében telnek el a mindennapok.